Why were the economic police set up? Miért alakították meg ezt a gazdasági rendészetet? Hát, mint azt hiszem ön is tapasztalta Magyarországon, a gazdasági rendszerünk az utóbbi években jelentős változáson ment keresztül. Azt megelőzően csak az állami vállalatok, szövetkezeti vállalatok és kis részben magánkereskedelem és magánkisipar volt, az utóbbi években pedig jelentős mennyiségű számú kisvállalkozás, magánkereskedelem egységek és kiskereskedők létszáma igen széles skálán mutatkozott be, többféle szakmában, és ez a vállalkozóknak a nagy számában bekerültek olyan személyek is, akik gyakorlatilag a nagyobb haszonszerzés érdekében különböző spekulációba kezdtek. Ehhez hozzájárult még az, hogy a hiánygazdálkodás van nálunk, és a kielégítetlen kereslet és feladatául határozták meg, hogy a termelés, a fogyasztás és a felhasználás területén a korrupciós, az üzérkedő, ádrágító és a fogyasztói érdekeket sértő tevékenységeket derítse fel. How many successful prosecutions are there in Budapest as a result of your work? A munkájuk eredményeképpen hány embert ítélnek el ilyen bűnözések miatt? A 3 év alatt, mert 3 év óta működik a gazdasági rendészet, azóta 465 személy ellen folytattunk büntető eljárást. And how many the sort of economic crimes you investigate, how does it compare to the West? Are there more such crimes in Budapest than there would be in a Western city of the same size or less? Nyugat-európai városokkal, országokkal összehasonlítva több gazdasági bűncselekményt követnek el itt, vagy kevesebbet? Erre konkrét választ nem tudok adni, mert nem ismerem a nyugat-európai országú vagy fővárosokban elkövetett bűncselekmények számát. Azt tudjuk, hogy nálunk jelentős gazdasági bűncselekmények fordulnak elő. Hát ennek egy részét tudjuk csak felderíteni, nagyobb része ismeretlen, nem is tudjuk számszerűleg sem meghatározni, ebben nagy a látencia. How do you get your information? Hogyan kapják az információkat? Az információk általában bejelentések, feljelentések és saját rendőri tapasztalataink alapján kerülnek birtokunkban, ezeket dolgozzuk fel. What are the most common kind of crimes that you investigate? Mi a legjellemzőbb, leggyakrabban előforduló bűncselekménytípus, amit maguk vizsgálnak? Mivel említettem, a feladatunk az behatárolt a bűncselekmények vonatkozásában, hogy a korrupciós, az ádrágító, üzérkedő és a fogyasztói megkárosító cselekményekben járunk el. Így nálunk ezek a jellemző bűncselekményfajták, mert más bűncselekmények felderítésével, illetve vizsgálatával nem is foglalkozunk. Is there as much corruption in the public sector as there is in the private sector? And is there a force similar to yours that investigates corruption in the state sector? A magánszektorban és az állami szektorban a korrupciók száma hogyan hasonlítható össze? Tehát nagyobb a korrupció az államiban, mint a magánszektorban, és hogy az állami szektorban is van-e kivizsgálás a korrupció ellen, tehát van-e olyan szerv, amelyik ezzel foglalkozik? Ugye, mivel hiánykereskedelemről már szóltam, ellátásról szólt, hiánygazdálkodásról, gyakorlatilag így rá van kényszerülve, hogyha kurensárut akar beszerezni, hogy csak úgy kapja meg, hogy súszópénzt ad érte, és ez partner sajnos az állami vállalatnak az embere. Máskülönben az állami vállalatoknál külön más nem vizsgálja, mi vizsgáljuk, vagy úgy, hogy az állami vállalattól érünk el a maszekhoz, a magánkereskedőhöz, vagy a magánkisiparoshoz, vagy fordítva. Have there been any prominent party members or members of their family that have been investigated or arrested by you? Az elmúlt 3 évben volt-e valami olyan magas rangú párttag, vagy családtagjai, akiket ez a rendőrség kivizsgált? Hát voltak párttagok, gyakorlatilag volt egy egész vállalatvezetés, aki ellen eljártunk. Ez az épület
felvonó és gépjavító vállalatnak a egész vezetősége, ugyanis különböző visszaéléseket követtek el, vesztegettek, üzérkedtek, átdrágítottak, és ezért ellenük lefolytattuk a büntető eljárást. Do you think that because Hungary did not have a private sector for so many years, that many people who now come into the private sector genuinely don't understand the rules, what it is to behave legally, what it is to be corrupt or not corrupt? Gondolja-e, hogy az a tény, hogy Magyarországon 30-40 évig a magánszektor teljesen visszaszorították, ennek következménye lehet-e, hogy ma a magánszektorban tevékenykedők nem tudják, vagy nem akarják elismerni a szabályokat? Ezt így nem merném mondani, tulajdonképpen a magánkereskedők között is, és a kisiparosok között is vannak olyan emberek, akik betartják a szabályokat. Itt általában azokkal van nekünk problémánk, akik ügyeskedni szeretnek, és munkanélkül szeretnének, vagy nagy jövedelemhez hozzájutni, vagy éppen munkával arányban nem álló jövedelemhez kívánnak hozzájutni. There have been so many obstacles to people moving into the private sector in a country like Hungary. Don't you think that if you are too zealous, if you interpret the law too strictly, you might actually discourage the growth of the private sector in Hungary? Mivel elég nehéz a magánszektorba jutni, tehát elég sok akadály van azok előtt, akik a magánszektorba akarnak jutni. Az, hogyha maguk ezeket a szabályokat túlságosan szigorúan akarják betartatni, nem eredményezi-e azt, hogy ezáltal eltántorítják az embereket, hogy a magánszektorban menjenek? Hát ezt nem mondhatnám, mi nem azért vagyunk, hogy embereket ezekből a szakmákból elijesszünk, hanem inkább az, hogy segítsük, hogy ezek normális körülmények között működjenek a szabályok betartásával, és gyakorlatilag mi nem is szakmák, vagy magánszemélyek, vagy állami személyek ellen fordítjuk a mi fegyvereinket, azaz nem azok ellen járunk el, hanem azok ellen csak, akik bűncselekményt követnek el. Most kérdezem, és most kapcsolja a kamerát. 960 take. Tehát a magánszektornak maga munkája folytán minden nap látja az árnyoldalait. Gondolja, hogy a magánszektor bevezetése egy szocialista országban, mint Magyarország hiba volt? Én nem tartom hibának, szükségszerű volt. Javítja a magánszektor belépése az ellátást, és pótolja azokat a hézagokat, amit gyakorlatilag nagyban az állami vállalat nem tudott teljesíteni. How big is the black market in Hungary? Milyen méreteket ölt a fekete piaci kereskedelem Magyarországon? Hát az változó. Gyakorlatilag a nagyságát teljes mértékben nem ismerjük. Ezt igyekszünk feltérképezni, és ennek megfelelően igyekezünk a feladatainkat meghatározni. Why is there a black market in Hungary? Miért működik ilyen fekete piac Magyarországon? A hiánygazdálkodásból adódik elsősorban.